1-2. Akkor a következő számot küldenék speciálba a B106-os császárok, Olá Péter Rafaelnek, Máté Szalkára, a Cineveik királyának, a német Tibikeirek, a Besenyődi cigányvardálynak Hodászra, ahol a homok is vízzé válik, valamint Zsónokra, a fura nevű magyarnak, Tigelkados a Gino-nak. azaz a B103-as szobának és családjuknak kivétel nélkül mindenkinek átozék, fogadják susú szeretettel, Sáválé! Zsamózsá. De azt mondják, hogy nincsen cigánybárod, egy pedig van. Hely a Tibi! Hely a Tibi! Hely a Tibi! Szedjed, húzd meg, mert ez a tiéd, csak a tiéd, csinál Tibi, agyad pedig húzd meg, hogy csirüttü pápá, Kadimó! Az Olá Péter! Az Olá Péter! De merre a Kadi? De merre a Kadi? Opa, você podia poupar.